Corporide V502 Pro teszt! Gondoljátok, hogy a logisztikai központokban finomabban bánnak a csomagokkal? Hát nem. Igen, ebben a videóban Corporide termékről lesz szó, konkrétan egy motoros termékről, a V502 Pro-ról, és hát ennek bírnia kell, hogyha leesik. Először is, mi az a Corporide? Vagy Corporide, vagy nem is tudom, hogy lehetne szépen mondani, ilyen magyarosan Corporide. Szóval a Corporide 2014-ben indult Kínában, kezdetben USB-k és elektronikai kiegészítők forgalmazásával foglalkoztak. A történet szerint 2017-ben William, a Corporide alapítója útnak indult, hogy találkozzon egy ügyféllel egy ismeretlen városban. A 2008-as Jettájával ment, és számos nehézséggel szembesült. Beépített navigációs rendszer hiányában okostelefonján próbált tájékozódni. A kis képernyő, a nehézkes kezelhetőség és az alacsony akkumulátor töltöttség azonban frusztrációt okozott neki. Az akkumulátor töltését autós töltővel oldotta meg, ami viszont túlmelegedett, és a navigáció emiatt akadozni kezdett. Nyilván a stressz és a figyelemelterülés miatt William balesetveszélyes szituációba keveredett, és végül le is maradt a találkozóról, ami egy értékes ügyfél elvezetéséhez vezetett. Az igazi áttörés 2018-ban érte el, amikor saját gyárat alapított és megalkotta első saját termékét, egy hordozható autós képernyőt. Azóta folyamatosan bővíti a kínálatát, hogy az autósok és motorosok számára okosabb, biztonságosabb és élvezetesebb utazásokat biztosítson. Első termékük a V701 autós képernyő volt, amely rövid időn belül bestseller lett az Amazonon, így nekik sem kellett több. Különböző variációkat fejlesztettek ki az évek során az autósoknak és motorosoknak különböző képátmérőkkel, például BMW vagy Harley kompatibilis eszközöket, fedélzeti kamerás változatokat, vagy úgynevezett pénztárcabarát verziókat is. Ma már globálisan elismert márkáról beszélünk, amelynek célja, hogy minden járművet modern technológiával szereljen fel, legyen az egy régi autó vagy motor. És akkor nézzük meg a V502 Pro-t. V502 Pro, vízálló navigáció. Való? Ennek utána járunk. Aha! USB-s csatlakozás van, ugye fixen lehet akkumulátorra rácsatlakoztatni, és akkor úgy működtetni motorra, ugye a tartóra, hogy felrakjam a plexi mögé, ez szintén arra szolgál. Kis szerszámok, csavarok. Ez a kis kütyű így, ebbe a formában, ez egy motorozásra alkalmas verzió, nyilván azért egy motoros navigáció, persze nyilván be lehet rakni egy autóba, ha valaki szeretné, miért ne. A lényeg az, hogy az androidos vagy iOS-es telefonunkat rácsatlakoztatjuk, mind a kettőt rá fogjuk csatlakoztatni, és lényegében egy kijelző tükrözés, tehát a navigációt nem a kis telefonomon kell majd használni, hanem ezen, de lehet rajta filmezni, zenét hallgatni, sok mindent lehet. Na de mit tud pontosan ez a kis kütyű? A V502 Pro az ugye Apple CarPlay és Android Audio, illetve Bluetooth transmitter. 5 hüvelykes HD érintőképernyője van, multimédia lejátszást tud, beépített 5G Wi-Fi és Bluetooth adója van. Van intercom funkciója, tehát ha egyidejileg két fülhallgatót csatlakoztatunk a készülékhez, akkor lehetővé válik a zene megosztása a két motoros között. Ezt a kis kütyűt rá tudjuk kötni az akkumulátorunkra. Ugye van egy piros, illetve egy fekete vezetékünk, ugye ez egyik a pozitív, a másik pedig ugye a földelés, és van egy biztosítékunk, így is lehet használni, illetve USB-n is lehet ugye neki delejt adni. Én az utóbbi megoldást fogom használni, legalábbis kipróbáláshoz több mint valószínű. Van ugye különböző lehetőség, hogy hogyan tudjuk felszerelni, a lényeg az, hogy valamilyen kormányra vagy csőre rá tudjuk applikálni. Egyébként az 502 Pro tartalmaz iránytűt, illetve barométer funkciót is. Hogyha valaki nagy kalandmotorozásokban, valahol az Isten háta mögött egy erdőben, fönn a hegyen, bárhol, és mondjuk szeretné tudni, hogy merre van arra, akkor benyomja rajta a iránytűt, és tud tájékozódni akár úgy is. És már megy is. Semmi funkciót nem tud a telefon nélkül, de a barométert és az iránytűt azt hiszem már tudja azonnal. Nos, ha ez tényleg IP67, akkor ezt ki kell bírnia.
Hát úszni tud. Egyébként látszik a kialakítása, hogy olyan szép részletei vannak, hogy nem látsz réseket, a SD kártya bemenetnél csavarok vannak, úgyhogy ez nagyon pozitívum. Tudod, hogy működni fog. Biztos vagyok benne. Működik. Minden oké. Ahogy minden más videó alatt, itt is van egy link, illetve kód, amit hogyha használtok, akkor 30%-kal olcsóban kapjátok meg a Carpurite terméket, és egyébként, amit nem mondtak el mások eddig a videóban, vagy én legalább eddig nem hallottam, hogy nem csak a bemutatott termékre szól ez a kód, hanem bármelyik Carpurite terméknél tudjátok használni, és kaptok 30% engedményt. Nyilván nem árulok el nagy titkot azzal, hogy ha valakinek a kódjával vásároltok, akkor nyilván ti a kedvezményt megkapjátok, az illető pedig kap egy kis jutalékot, nem sokat, egy nagyon kicsit. Úgyhogy ha az én kódommal vásároltok, akkor egy kicsit a munkámat tudjátok támogatni, de hogyha valaki máséval, akkor sem sértődök meg, ez a ti döntésetek. Motorozás közben kesztyűvel lehet-e nyomkodni? Lehet. iOS-szel és Androiddal is működik? Nézzük meg azt is. Ha Androiddal csatlakozunk, nagyon egyszerű és magától értetődő az egész. Bluetooth-tal megkeressük a Carpurite készüléket, rákapcsolódik a készülékre és hát azonnal magától értetődő az egész. Mutatja a GPS-t, vagy hát a navigációt, a Spotify-t, a telefonkönyvet, a hangvezérlést, és hát persze tudunk ugye filmezni is ezen az eszközön, de hát az menet közben azt inkább ne. iOS-szal a csatlakozás hasonlóan megy, kiadja ugye a jelszót, és ugye alapból van CarPlay, és ugye feloldás nélkül lehet használni, és akkor Connect. Igen, ugye Sirivel lehet hangvezérelni, az iOS-nek nagyon jó a hangvezérlése. Ha engedélyezzük a CarPlay-t a iPhone-on, akkor a Sirit is be kell kapcsolni, másképp a CarPlay-t nem engedi, hogy iPhone-on használjuk. És hát itt is ugyanúgy látszódik a zenelejátszó, a navigáció, és látszik, hogy ugye ez is az iPhone-nak a háttere lényegében. Most pedig próbáljuk ki a motoron. Szereljük föl, és menjünk vele egyet. Ahogy azt korábban említettem, ugye kétféle tartót adnak a V502 Prohoz. Ezt a csőre, vagy hát ugye kormányra szerelhető bilincset, melynek van egy ilyen nagyon jól kialakított műanyag befogó része, melyben található bent egy rugó, az oldalsó tekerentyűvel pedig ki tudjuk lazítani, illetve össze tudjuk szorítani ezt a befogót, és így rögzíteni a Carpurite-ot. Illetve van még ez a másik megoldás, ami ugye a plexi mögött található kis merevítőről lehet rászerelni, de nem igazán látom értelmét. Azért nem látom jó ötletnek összeszerkeszteni a két tartót, mert akkor lesz egy ilyen, hát egy erőkar, ami itt fog lógni, és pláne, ha az ember terepezik, akkor ugye rázkódik majd a navigáció, annak nincs sok értelme. Tehát ennek az lenne a megoldása, hogy hát egy másik tartót kell hozzávenni, utána kell néznem, hogy miért lehet még kapni, és ugye az a lényeg, hogy ez szinte így koppon itt legyen. Akárhogy nézem, a furat kiosztások pedig nem egyeznek meg a készülék hátulján, illetve ezen a tartón, tehát nem tudom rácsavarozni a hátuljára, hogy itt legyen jó fixen rajta. Úgyhogy ha 450 MT tulaj vagy, akkor be kell szerezned másmilyen tartót. És ahogy ezt korábban mondtam, ugye van USB-s megoldása, illetve lehet az akkumulátorról is delejt adni az eszköznek. Most a gyorsan megoldás érdekében az USB-el fogom kipróbálni, és szerencsére a 450 MT-n van oldalt USB-C, illetve USB-A is. Most ráadjuk a gyújtást, és megnézzük, hogy hogy mixik. És már itt is vagyunk. Igen, bejön egyből a Spotify, ugye, mert zenét hallgatok bent a számítógépen is, és nyilván Spotify az több eszközön is tud futni. És éppen az Osmond nevű navigációban vagyunk benne, de fogom, rányomok ide, kilép, és át tudok menni abban a navigációban, amit szeretnék, mehetek Waze-zel is, mehetek Google Maps-szal is. Attól függ ki, mit szeretne. Mindjárt megyek vele egy tesztkört, de előtte még függőlegesre felállítottam így a tartót, így talán egy fokkal igényesebb, és ha lenne egy tanktáska, akkor jobban elférne, ugye. Ugyan én meghúzom a bilincset, nem vagyok elragadtatva tőle, szóval szerintem ez egy kicsit kókány, tehát ez így nem tetszik. Kell modell specifikus tartó, én azt mondom. Na, akkor megyünk egy kicsit a motorra.
Igazándiból én úgy gondolom, hogy már legtöbb dolgot elmondtam erről a készülékről, amit érdemes tudni. Nagyon minőséginek tűnik, tényleg egyszerű a kezelhetősége. Nyilván én most nem megyek terepen, pláne hogy tiszta sára most minden a réten, nem akarok elesni. Így hát a tartó nem mutatja el magát, hogy mennyire lötyög vagy sem. Azt viszont elmondom, hogy nekem egy VTEC X-Riderem volt ezelőtt, és hát az már egy ideje múlt technika ehhez képest. Igen, úgy lenne az igazi, hogyha ott lenne a plexi mögött, mert ez így ebben a formában nem az igazi, tehát mondtam, hogy kell típus specifikus tartó. Itt vannak a kollégák. Sokan nagyon szkeptikusak a kínai termékekkel kapcsolatban, de ez egy olyan minőség, hogy nem nagyon van mint vitázni, hogy jó vagy nem jó. És hát, ha tetszik, hanem a kínaiak jönnek fel, mint a talajvíz. Hát ez van. Ha tetszett a videó, akkor kövessetek be a csatornán, látogassatok el a CarProRide-nek a honlapjára, nézzétek meg a termékeiket, és találkozzunk legközelebb. Sziasztok!